Sziasztok! Minden évben készítek linzer sütiket. Az idén ezt a sütidobozos változatot vállaltam be, még nem csináltam ilyet soha. Az első napon előkészítjük a tésztaféléket, 8 különböző tésztát fogunk kimérni, ezek egyenlő méretűek. Az első lépés az, hogy ugye a 6 adag tésztát, az ugye egyforma lesz, azt begyúrjuk. Ez egy alaplinzer tészta, szokásos módon el kell morzsolni a lisztet, a cukrot és a vajat, illetve hát most esetünkben a margarint, és ezt utána az almapürével egyneműsítjük. Érdemes egyébként késes aprítót használni, most a ti kedvetekért kézzel csináltam, de azért ez elég nagy munka kézzel bedagasztani. Amikor készen van, 6 teljesen egyenlő részre kimérjük, és ebből 2 fogunk most beízesíteni. Az egyik lesz a mákos, egy evőkanál darálatlan sima mákot teszünk hozzá, és miután összedolgoztuk, mehet vissza az edénykébe, és a másik pedig 2 evőkanál darált török mogyoró lesz, amit beledolgozunk. Így megvan a 6 tésztánk, ugye van 4 sima, és van 2 ízesített, és ehhez még készítünk 2 másik változatot. Az egyik tészta az ugye a marcipános lesz, ugye emellett a 6 mellett. A marcipánosnál annyi, hogy egy 50 g marcipán van a tésztában, ennek is megvan a leírásban a receptje, meg tudjátok nézni, illetve ugye miután ezt kigyúrtuk és eltettük, lesz az utolsó, a 8., ez a kakaós, mézes kalácsos, ez egy nagyon szeretett, kedvelt receptünk, évek óta szoktam ezt sütni. Ugye méz helyett agávészirupot használunk, hiszen mi növényi alapon készítjük el ezeket a sütiket. Mind a 8 mehet a hűtőbe, második nap pedig mindet meg fogjuk sütni, és előkészítjük majd a sütemény díszítéshez. De legelőször is a mágtöltelékkel kezdünk, a mazsolát én mindig megszoktam egy kicsit főzni, egy pár percre, így puhább és tisztább lesz. A mákot és a cukrot megdaráltam kávédarálóba, az összes hozzávalót beletesszük a kis lávasunkba, amiben meg fogjuk majd főzni. Agávészirup helyett egyébként bármilyen más juharszirup vagy datoljaszirup is jó, és egy pillanat alatt összefőzzük és kihűtjük. Amivel még folytatni kell, az a fahéjas csiga előkészítése, hiszen ennek hűlnie kell egy picit, tehát mielőtt a többieket kiszaggatjuk, ezt be fogjuk tenni a hűtőbe, rákenjük a vajat, és rászórjuk a fahéjas cukrot, föltekerjük, és berakjuk őket egy kicsit a hidegre, hogy majd tudjuk szépen szeletálni. Egy lezárt műanyag edényben eltesszük őt pihenni. És kezdhetjük is a munkát. Az első ugye a formák kiszúrásánál a csillagforma lesz, ebből 2 adagot is fogunk készíteni, tehát 2 adag alja, 2 adag teteje. 190 fokon 10 percig sütjük, amíg sül, addig már folytatom is a mogyoróssal, és percek alatt meg is van, kivesszük a kész csillagokat, és mehet be a helyükre a mogyorós, és így haladunk szépen tovább, következik a mákosnak a kidolgozása, és minden süti 10-10 perc alatt nagyon gyorsan megy, úgyhogy kapkodni kell. Jöhet a mákos kocka, ugye, amit az elején mutattam, hogy elkészítettük a mágtölteléket, a tésztát elfelezem, és 2 ilyen csíkot fogok belőle nyújtani, most csak egyet mutatok. A mágtölteléket mindenképpen javaslom, hogy tegyük bele egy nyomózsákba, mert sokkal könnyebb rátenni a tésztára, kanállal nagyon nem lehet szépen ráadagolni, és szépen óvatosan a felét ráhúzzuk a linzerre. Utána ráhajtjuk a tetejét, és fordítunk rajta még egyet, és miután ezt így szépen összetekertük, akkor felkockázzuk. Érdemes egyébként a vágáshoz sajtkést használni, mert nem ragad rá, és könnyebben föl lehet kockázni. Mehet is ez is a sütőbe, és következik a linzer karikánk, a szép fahéjas karikánknak a kidolgozása, és ezt is föltesszük a sütőlemezre is mehet. Ugyanígy teszünk a mézes kalács emberkéinkkel, azt is kiszúrjuk, és jön a marcipános tészta, amit pedig sütipecséttel fogunk kidolgozni, a formából toljuk ki a pecsétet, és így szépen le lehet húzni róla a kész kis sütikéinket. Ez is megy be a sütőbe, és már csak egy kis maradék tésztánk maradt, amiből még próbáltam ezeket az új kis formáimat kikísérletezni, hogy mi fog belőle kisülni.
A fenyő és a csomagmintásokat is egy kicsit megpróbálgattam, hogy milyenek. Nagyon kis helyes kis sütikék lettek belőle. Ez volt a gratis, ez nem volt betervezve, de úgy gondoltam, hogy egy kicsit játszogatok, meg hát ugye többféle változat lesz így a dobozban. Nagyon kis szépek lettek. Ugyanezt megcsináltam a csomagokkal is, és ezek is mehettek a sütőlemezre. Ez volt az utolsó adag, amit kisütöttem, és gyakorlatilag erre a napra készen is voltunk a munkával. Ha akarod, akkor még aznap be is töltheted a sütikát. Én most ugye szétbontottam, hogy logikailag egyszerűbb legyen, ugye a harmadik napon fogjuk elvégezni a töltést. Itt vannak a kész süti alapok, van, amit már csak porcukrozni kell, lesz, amit be fogunk cukormázzal vonni, és olyan is lesz, amit pedig megtöltünk. Itt hűl az utolsó adag csomagos, meg fenyős kis sütike. Harmadik napon azzal kezdjük, hogy elkészítjük majd a cukormázat és a citromkrém alapot, ugye annak hűlnie kell, ilyen szép kis akvarell festést fogunk elvégezni. A citromtöltelék előkészítéséhez a hozzávalókat beletesszük egy lábasba, a vaj kivételével, ugye keményítővel dolgozunk, fel fogjuk főzni, és miután felfőztük és beletettük a vajat, át kell majd passzírozni, ugye, de természetesen ki kell majd hűlnie, ezért kezdünk ezzel. Mindent hidegen beleteszünk a lábasunkba, és habverővel teljesen csomómentesre keverjük, mielőtt feltesszük a tűzre. Egy pár perc alatt meghúz, belemegy a margarin, még ezzel simára keverjük, és gyakorlatilag meg is vagyunk vele, félretesszük, kihűtjük, és ugye amikor kihűlt, akkor átpasszírozzuk. A sütik betöltését a lekvárossal kezdjük, az a legegyszerűbb, Kaldenecker féle málnás áfonya lekvárt kaptak, nagyon-nagyon finom lett. Jön a következő, betesszük ugye a citromkrémet a mákos virágok közé. Ezt egy kicsit vastagra sütöttem, úgyhogy ezt legközelebb majd figyelnem kell, hogy ne ilyen torony magasak legyenek, de egyébként nagyon finomak lettek. Biscoff krém megy a harmadik csillagos változatban, ugye most már nagyon sokféle vegán krémet tudunk venni, és ezekből bármelyik nagyon jól működik a sütikbe, és ugye az örök kedvenc az a nutellás étcsokoládés, ugye az étcsokiba belemártottam a felső kalapot, kapott egy kis török mogyorót, és egy fél órára betettem a hűtőszekrénybe, hogy egy kicsit meghúzzon ez a tető. Amíg hűltek, addig összeállítottam a nutellás nyomózsákot. Ugye nagyon fontos, hogy ezt legörcsöljük, hogy ne tudjon kijönni belőle a nutella, és töltésre készen van. Ugye kivettem a hűtőből a sütiket, és szépen jó sok nutellával, mert mi azt nagyon szeretjük, úgyhogy szépen ragasztjuk a nutellával, és amikor ezzel megvagyunk, még a tetejét egy kicsit kiigazítottam, és még oda ment egy kis jelzésértékű nutella, hogy ez egy nagyon finom süti, így is lett, ez fogyott el a leghamarabb. És jön a cukormáz bevonat, amihez kukoricaszirupot használtam, ez adja meg a fényét, a porcukorral nagyon voltam keseredve, mert nem igazán jó minőségű volt a porcukor, közelebb volt az állag a kristálycukorhoz, ezért még egy kis vizet is kellett hozzátennem, mert a jó égnek se akart elolvadni, úgyhogy nem voltam annyira megelégedve, legközelebb mindenképpen figyelnem kell, hogy finomabb legyen, porállagúbb legyen. 3 adagba szétmértem, és jött a teljesen vegán színezőnk, egy csepp elég volt belőle, nem kell belőle sok, mert nagyon erős színező hatása van. Ugye csináltunk egy pirosat, és a kék és a sárga összekeverésével pedig egy zöldet. Mind a 3 ugye addig keverjük, amíg szép sima lesz, és utána beletöltjük őket a nyomózsákba, és ezt is legörcsöljük, hogy stabilan tudjunk vele dolgozni. Egy nagyon-nagyon picike lukat vágunk rajta, és kezdjük a díszítést. Ugye jól látszik, hogy nagyon-nagyon híg volt, úgyhogy ezt legközelebb kicsit sűrűbbre kell majd csinálni, de hát mentségemre szóljon, hogy életemben először csináltam ilyet. Előtte nagyon sok videót megnéztem a YouTube-on, hogy hogyan kell készíteni, majd adok nektek linkeket, ahonnan lehet nagyon jó ötleteket szerezni. És ugye ez egy nedves dekorálás, egy nedves akvarell technika, aminek az a lényege, hogy még rögtön, amikor rátettük a mázat, lehet is látni, mutatom, hogy ugye még teljesen híg, ahogy belehúzzuk a csíkokat, és utána egy fogpiszkálóval egy
sima, egyszerű kis kört húzunk rajta, és ez meg fogja adni neki ezt a szép kis levélmintát, amit szerettünk volna. Ugye ez a máz egyébként egy 2-3 óra alatt meghúz annyira, hogy utána már nem nagyon lehet ezt a technikát csinálni, tehát ha ezt a fajtát akarjuk, akkor rögtön mindjárt mind a kettőt egyszerre kell. Ha azt szeretnéd, hogy kiemelkedjen belőle a dekoráció, akkor meg kell várni, amíg az alap megköt, és utána lehet rámenni megint egy réteg díszítésre. De én most azt szerettem volna, hogy beleolvadjon, úgyhogy a kis piros pöttyöket is rögtön rátettem. Arra kell figyelni, hogy hagyjunk közte helyet, mert hogyha nagyon közel rakod, akkor ugye ez még terül, és akkor összeérnek a pöttyök, tehát hagyni kell közte egy kis távolságot. Nagyon jó kis relaxációs dolog volt, nagyon élveztem, úgyhogy ez bátran ajánlom, és szép fényesek lettek, meg voltam vele elégedve. Aztán kicsit játszogattam még a fenyőkkel is, ezek már nem lettek annyira szépek, ugye itt is ugye nagyon híg volt a máz, és hát a mézikéknél szintén ugyanez volt, hogy egy kicsit vállalhatatlan lettek, úgyhogy ezt már nem is nagyon mutatom meg nektek, de összességében azt mondom, hogy nagyon finomak lettek a sütik, és én úgy gondolom, hogy méltó karácsonyi ajándék lesz is dekoráció, úgyhogy vágjatok ti is bele, várlak szeretettel máskor is a konyhámba. Köszönöm, hogy itt voltatok velem. Sziasztok!